mindez idáig nem jött még a vihar, amit annyira vártunk. Egyelőre úgy érzem, hogy potyára maradtunk itt az öbölben. Wake up, baby, all the stars are shining bright. Yeah, we should stay up so that we can look at them all night. Just keep holding me, don't let me go. Everything's so magical. 3 napot álltunk a Figeon Island melletti szélvédett öbölbe, vártuk, hogy a térségbe kialakult ciklon kicsit lecsengjen, és el tudjunk indulni Antiguára. Korán reggel elindultunk, jelenleg is úton vagyunk. Azt hittem, hogy lesz egy nyugodt utam, majd olvasgatok, filmet nézek, rétest teszek. Hát nem jött össze. Neki biztos semmi ez a szél, én nekem ez kicsit sok. Meg most belekerültünk egy kisebb viharba, most már kitisztult, látszik, hogy süt a nap. Zsolt rámadta a mellényt, és onnantól kezdve rajtam van a para. Akkor indultunk el Figeon Island övréből, felszippantottuk a horgonyt, elindultunk. Itt a szigetnek a északnyugati csücskénél megérkezett a 25 csomó szél, kényelmesen kis repvel elvitorlázgatunk. Egyetlen kis zavaró tényező van, hogy 3 méteres hullámok vannak és emelgetik a hajót, olyan 60 fokról érkeznek, de legalább van szél és haladunk. És megérkeztünk Antiguára tegnap. Nagyon elfáradtam, nem is voltunk kint azóta. Ma egy tök szép reggelre ébredtünk, és láttam egy nagyon nagy jachtot, aminek egy helikopter volt a tetején. Hogyha elmegyünk ma is arra, akkor le fogom videózni, hogy meg tudjam nektek mutatni. Flying like a cannonball, yeah. What if I'm just concealing that I'm waiting for a star to fall? Won't you do me a favor? Won't you hit me up, baby? All this time I'm looking at my telephone, 'cause I'm thinking of your hands and the way you make them dance on me, on me. Ott van a jacht a helikopterrel a tetején, amiről beszéltem, hogy majd megmutatom nektek, és tök durva, mert azon a jachton szerintem elfér egy lakótelep. Tehát a képen biztos nem jön vissza, de hatalmas. Kijöttünk az egyik mólóra horgászni, mert állítása szerint ő tud egy tuti helyet, ahol biztos, hogy fog halakat fogni, ami mindez idáig nem jött össze. Itt egy hal. Osztok! Láttad? Rácsippentettek a halak. Még a végén fogok halat, gondolom. Pont most kerülik el a halak ezt a helyet, pont most, hogy ő ide jött erre a tuti helyre. Van még 3 másik tuti helyed? Igen, ez volt a leggyengébb. Hurrá! Nem akartam rögtön a legtutibb helyre menni. A csali is hibás. Tarajos kínai, szintetikus garnéla. Próbáld meg felvenni a halat. Szépen. De azt tudám ugrani. Ez nem fog ugrani. Hát de hogy vergődik, ide fog ugrani az ölembe. Na, mi indulhatunk. De húzkodd odébb ezt a halat.
Aki csomó. Ez egy oroszlánhal. Ajjaj! Na! Visszadobom meg, kicsi. Nem akarok, ki. de nem akarok De üsd ki. hozzáérni. De hát most nem vágta szét az üveg? Miért vágta volna szét? Továbbra is nagy próbálkozások vannak. Ez egy halat fogtunk. Azt is visszaengedtük, mert aranyhal volt, azért azt csak nem esszük meg. Ez egy édes vízibot, és a jiggelő botomat kellett volna kihozni, és ez a bot ez nem alkalmas arra, túl merev a spicce. Ilyeneket szoktak mondani a horgászok. Tehát ez is meg lett magyarázva. Már minden A csalinak hibás nagy a volt. süllyedése, a botnak kemény a spicce. De a víz sótartalmát meg nem okoltad. Arra nem is beszélve, lehet, hogy nem megy le az aljára. Annyira sós a víz, hogy az ólom nem megy le az aljára, Antigua. Life should be easy. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Na, megérte a túrát? Nyilván. Jó, a kilátás mi? Itt vagyunk a nem tudom milyen erődnél, majd ide fogom feliratozni, de még egyébként fogalmunk sincs. All I want to is to be close to you, but I don't know how and what to do. I'm so shy when it comes to you. Visszajöttünk az English Harborba az erőd után. Nagyon szép volt a panoráma, megérte a túrát, viszont dögmeleg volt végig. Bejöttünk egy limonádéra, és utána megyünk vissza a hajóra, és biztos, hogy csobbanni fogok. Zsoltot elvesztettük. Én vagyok a Facebook felelős, és kurvára reméltek Facebookot, most tanulom. But I guess you're curious, huh? So let me show you what I can do, 'cause Almásrétes projekt van folyamatban. Kapor, rozmaring, menta, Colgate, Pringles és bazsalikom. Nem tudom, mi történik a rozmaringgal és a mentával, de egyelőre kéretik magukat. Tovább böngésztem a neten, és találtam egy cikket, ahol azt írták, hogy a mentának a kikelési ideje 2 hét, és mi nagyjából 1 hétnél tartunk szerintem, úgyhogy most megnyugodtam, nem öltük meg a mentát. A generátorunk eléggé nehezen indul be mostanában. Ott lemászott a gödörbe, hogy megnézze, mi a helyzet. Úgy néz ki nálunk egy ilyen szerelési folyamat, például a mostani, az aktuálisnál. Zsolt lemászott a gödörbe, ahol forróság van, és pára van, és sötétség van, és nagyon szűk a hely, és ott kell neki megszerelni ezt a generátort, és a szerszámok pedig kint vannak a kokpitben velem együtt, és mindig mondja, amire épp szüksége van, mondja a szerszám nevét, amiről nekem elsőre fogalmam sincs, hogy micsoda. Csillagcsavarhúzó. A legnagyobb? Meg egy 13-as csillagvillás. Az, amit már adtam, nem? Ja nem, jó, már tudom, oké. És akkor elkezdem keresgélni, valamikor eltalálom, hogy mit kért, valamikor nem, és szerelés közben mindig érzem a feszültséget, hogy kezd ideges lenni, amikor bénázok, mert hátráltatom a folyamatot, de én nem igazán értek a szerszámokhoz, meg szerintem nem is kell értenem hozzá. Vagyis lehet, hogy kéne hozzáértenem, mivel egy hajón élek, de nem igazán értek el.
de azért segítek neki, és az a lényeg, hogy megjavult a generátor. Úgyhogy tök ügyes volt, mert megcsinálta. Kész! Szóval így néz ki az ember szerelés után. Termék megjelenítés. Jó gyúvás vagyok. Igen. Nehézkesen indult a generátorunk, egy napos internetes kutakodás után rájöttem arra, hogy milyen 5-6 dolgot kell megnézni. Meg kellett nézni az üzemanyagszűrőt, az üzemanyagpumpát, az olajszűrőt, a légszűrőt, az izzítógyertyákat, a nyomócsöveknek a sztoriát, hogy eresztenek el, minden negatív volt, illetve az egyik izzítógyertya, ugye a 2 ohmos másfél és 2 ohm ellenállásnak kéne lenni, ami 1,1 ohmos ellenálláshoz, ami határeset, azt írják. Eközben rájöttem arra, hogy ugye van az EXI 3 tengelyt köt össze, a főtengelyt, a vízpumpa tengelyét, meg a generátor tengelyét. A generátorának az alsó csavarja, kérem szépen, hiányzott. És most minden kiderül, ezzel felfűtjük. Nagyon? Jó? Ez percre beindult, nem? Prímán működik. Ja, király! Köszönjük, hogy néztél minket, ha tetszett a videó, kérlek ne menj el like nélkül, és ha szeretnél csatlakozni hozzánk és részesen lenni a kalandozásainknak, iratkozz fel a csatornánkra, ahol a korábbi videóink mellett rendszeresen új tartalommal várunk téged is.